Teljesen mi, nem kell őket, nem. Amelyiket gondolod. Nem is nagyon jó áll, hogy drága. Innen kéne csapni, innen kell. Azt nézzék, hogy hol tud csalni, a másikon hol tud keresztbe tenni. És akkor megy oda. És akkor megy oda. Megy oda föl. Át. Nagyobb lendület hát, de most már mindjárt. Mondjuk, hogy próbálod. Nem próbálod. Hát akkor megködöd, aztán nem lesz rövid, több időt nem tudja le. Na jó, csak megködöd. Jó, teszi csak, jó, megködöd. Nem tovább. Kicsi kerék, törlő. Törlő, kerék, törlő. Feri bácsi, húzd a kötelet, mert lejár az idő, hát miért nem jön föl, hát itt föl tud jönni lábon. Hagyj jöjjön föl, fogd a kötelet, húzdad! Lejár mindjárt az idő, menjél. Előre. Gyere balra. Gyere. Vagy jobbra. Gyerünk. Gyere, mert az idő megy. Vigyázz, nehogy leérjen a kerék, mert főtekeri Feri bácsi. Egy balsarok. Első zárat kapcsol, Csabi, szép lassan, nyugiban. Első zárat kapcsol.
egy van, még egy. Ez a harmadik. Még. Nyugiban jó lesz a kívülás. Most az előtt majdnem kitörte. Jobbra. Nulla csörlő, 2-24. Tudom. Balra. És engedd egy szép, jobbra. Első, hátsó, fél. Maximum
féket, első hátsó. Jó, száraz itt a kettőtár. Stop! Fél kettő, normál.